Iratkozz fel a Kitoons csatornára, induljon a végtelen móka! Cry Babies Magic Tears, varázs, könnyek, pici babak, nagy kaland, Cry Babies! Fantasy Boom első rész. Daisy, most több energiával. És egy, két, há, és! There were three explorer babies who dreamed of a colorful world. A big tree, it's a sign. It took the babies to another land, and they discovered a world under the rainbow. It came out of its roots, and a big crack opened, and Fantasy World was in danger. The pink baby tried to save us, and with her board... Nem bot, rosszul énekeled. Kard, a kardjával. Az majdnem ugyanaz. És a kardjával akarta lezárni. But she disappeared and came back to her world. A Baby Saurusdal legyen tökéletes. Most a háttérénekesek. Pink, green and blue, and any other colors that we're going to find. It doesn't matter where you are. I can see you, you can see me. This is our greatest power. Még egyszer előről. Jaj, ne! Olyan szomjas vagyok. Ó, pihenjünk! Nem értitek, milyen fontos ez a dal? Nincs pihi, amíg nem tudjátok kívülről. Én nem mozdulok innen. Én sem. A többiek nélkül nem megy. Oké. Dina, mi a baj? Majdnem tökéletes. A majdnem nem elég jó Baby Saurus dalnál. Vele megyek. Gyere, Nara! Dina! Merre lehet? Nagyon furán viselkedik. Miért ilyen fontos ez a dal? Ez meg mi? Gyerünk, Nara! De jó! Egy mágikus kard. Dina örülni fog neki. Na hát, erős vagyok. Biztosan csak Nessie az. Gyere, Nara, meg lesznek lette. Folytassuk a próbát. And with her sword she tried to close it, but she disappeared and came back to her world. Baby! Hey, nézzétek, mit találtam. Egy kard, pont mint a dalban. Ez nem lehet! Ne! De most meg mi lett Dinával? Nagyon furán viselkedik. Az enyém! Ki ez a baby? Ó, és annyira gyönyörű. Stella, kéri kardot! Vagy fantasy világ! Boom! Azt mondta, hogy valami fel fog robbanni a fantasy világban. Talán egy lufi lesz. Veszély! Mágikus világ, segíts! Ez egy rejtvény? Olyan menő a ruhád. Imádom! Nem fontos! Stella kalandot akar. Meg kell mentenem a fantasy világot. Szeretem a kalandot. Megmutatom. Oké. Kalandra fel! Nagy kaland fingben! Tárgyak, varázslat, világok! Fantasy boom! Tina! Elvették Stella barátunk kardját. Gyorsan találjuk meg Stellát. Itt már érzem a katasztrófát. A fantasy világ széthullik. Tennünk kell valamit, de hogy lássunk neki? Hány világ létezik? Storyland, Tutti Frutti Öböl, Cumisüveg Völgy és a fantasy világ. Varázserő a 4 világból, vagy fantasy világ. Boom! Robbanás! Minden világ varázs cumia kell. Menjünk Cumisüveg Völgybe, és ott kezdjük el. Tina, Dina, Stella? Rég nem láttunk. Ismerik egymást? Nem tudom. Hiányoztatok. Fogy az idő. A 4 varázscumit szedjük össze, vagy a fantasy világnak vége. Menjünk! Kellene az aranycumi. Majd hozz vissza. Igen, varázslat, még több cumi kell. Gyorsan ide az összes varázs cumit. Futás, futás! Segíts! Segíts! Ah! Tarts ki! Segíts! Ah! Ne engedj el! Folytatjuk. Cry Babies Magic Tears, varázs könnyek, pici babak nagy karon, Cry Babies. Az előző részben történtek, mit találtam egy kardot? Á, Cella kéri kardot, vagy fantasy világ, boom, robbanás, minden világ varázs cumia kell. Á, segít! Ne! Fantasy Boom második rész. Segítség! Vagy Bruni! Ha! Jaj, ne! Gyertek! A többi bébinek is segítenie kell. Az A csapat Tutti Frutti Öbölből hozza el a varázscumit, a B csapat pedig Storylandben keresi meg a varázscumit. Nagyszerű! Bejárjuk a fantasy világot és megkeressük a gyémánt cumit, és rajta! Segítség! A fantasy világ veszélyben van, gyorsan tennünk kell valamit. Akkor meg kell találnunk a gyémánt cumit. Menjünk! Igen, menjünk! Hé, Nárvi, mi tetszik neked Stellában? Szerintem olyan bátor. Szerinted ő is gondol majd rám? Hadd lássam. Nem igazán, csak a feladatra gondol Dinával és Tinával. Menjünk, nem is csoda, a fantasy világ széthullhat. Ha-ho! Sziasztok! De cuki a pizsitek! A varázs cumit! Kell, hogy megmentsük a fantasy világot, sietnünk kell, léci! Menjünk, biztos a fincsi gyárban lesz. De honnan van a cuki pizsitek? Ha cumi lennék, hova bújnék? Talán ide? Vigyázz, Nárvi! Segítség! Maradj csöndben! Ha-ho! Milyen csodás pizsi, köszi! Láttad a varázs cumit? Tegnap a Málnatónál láttam, de ne félj, jó helyen van. Hé, a Jellyznél van, kapjuk el őket! Hé, gyertek ide, lassabban! Kell az a cumi! Ne, a cumi! Add vissza! Az enyém! Nincs idő! Fantasy Boom! Oh. Talán itt lesz. Vagy itt. Itt? Itt sosem találjuk meg. Futás, menjünk innen! Gyorsan, erre! Gyertek! Nem mehetünk el a gyémánt cumi nélkül. Nálam van a gyémánt cumi. Mi történt? Siessünk, fogy az idő. Úgy tűnik, hogy nincs itt senki. Ha-ho! A varázs cumit keressünk! Kiabáljunk hangosabban, hiába idekszünk. Ide most egy csoda kell. Hé! Ezt keresitek? Ez egy csoda! Igen, köszönjük, Sydney! Fogy az idő. Menjünk, amíg nem késő. Igen, siessünk! Menjünk! Bébik, hát itt vagytok. Akkor megvan? Remek! Csodás! Remélem megvan a Tutti Fruttis is. Nálunk van. Remek, mind a négy itt van. Gyerünk az átjáróhoz. De az nagyon veszélyes. És ha megint eltűnsz, bedobjuk a varázs cumikat. Varázslat, világok együtt és fantasy nem boom. Gyerünk! Igen! Menjünk a fantasy átjáróhoz. Stella, én... Első varázslat! Ne! Most mit tegyünk? Bum! A fantasy világnak mindjárt vége. Nincs mit tenni. Álljunk félre. Ne sírjatok! Dotti, add ide a cumidat! Értesz a kalandokhoz. Erős vagy. Gyerünk, Stella! Menni fog! Vége? Hű! Sikerült! Varázslatosak vagytok! Szép volt, bébik! Pink, green and blue. Pink, zöld és kék? Ti vagytok a bébika dalból? Tényleg léteztek? Igen, a Baby Saurus dal arról szól, hogy Stella beesett egy lyukba és megmentette a fantasy világot. Neki írtam a dalt. Dal? Enyém? Mehet? Pink, green and blue and many other colors that we're going to find. It doesn't matter where you are. I can see you, you can see me. This is our greatest power. Imádom! Pink Magic Tears! Nem mész vissza a világodba? Egyelőre itt maradok. Fantasy nem boom, de a szívem boom, boom, boom. Oh. Cry Babies Magic Tears. Varázskönnyek, pici babát, nagy kaland. Cry Babies Storyland! Storyland a mesék világa első rész, és még egy kis Tutti Frutti parfüm. Hű, cutie, csillogsz, mint egy sztár. És most ki jön? Rém! Lássuk csak, valami különleges kell, de nem ez, ez sem... Hű, de szép! Csodesen nézel ki, Lulu! Add csak ide! Hű, de szép köpeny! De kié lehet? Szerintem ez egy nagymamái! Dehogy is! Ha? Egy repülő farkasé! A szuperfarkas! Ja, persze, szuperfarkas! Á, hát nem emlékszel? Egy meséből van az óriás bébi zsebkendője! Elpróbálom! Mondd már, mi az? Ez nyuszi, látjátok? Nem, add csak ide, én is akarom látni. Is, aztán én. Én egy bébi árnyékát látom, és menő kalapja van. Ez nem is egy bébi, hanem egy csodás ház. Én jövök. Ez meg mi? A szuperfarkas. De miért van rajta a nagy hálóingje? Ó, ez a köpeny egy bébé lehet. Meg kell találnunk, hogy kié. De kié lehet? Tina! Hogy mertek megzavarni? Épp próbálok ellazulni. A ládámban volt ez a köpeny, de nem tudjuk, hogy kié lehet. Varázsköpeny! Hű, ez a varázsköpeny csodás. Kristálygömbönbe jó fogás. Egy kacsa vagy egy hattyú? Éles a szemem, de ez a szivárvány túl fényes. Talán ott lakik a bébi. Menjünk! Hű, a szivárványtó! De úgy látom, senki se lakik itt, és nincs itt se kacsa, se hattyú, és még szivárvány sem. A bébit a tóban keressük, és akkor a köpeny rejtélyét felfedjük. A tóban? De kívül vagy belül? Bárhol is legyen, a bébi észrevegyen. Szóval fogalmat sincs róla, keressük párban. Connie, gyere velem! Én leszek Dottival. Ez így nem megy! Hallok valamit! Van ott valaki! Most megvan, Bébi! Rég 5 percet. Sose változik, de valami mást hallottam. Nem tudom, mi volt. Gyerünk, bébik! Hová mentek? Arra! Hová? Vagy? Sydney vagyok, a szivárvány és annak összes történetének az őrzője. És ti mit kerestek itt? Találtam egy szép köpeny, de nem tudjuk, hogy kié lehet. Vissza akarjuk adni neki. Nagyon különleges, mert dolgokat látunk vele. Fura, hihetetlen dolgokat? Úgy van, igen. Egy csodás világ dolgai. Azt hiszem, segíthetek, ideadnád kérlek. Ez nem egy hétköznapi köpeny. Majd meglátod. Vigyázzatok! Kapaszkodj! Nem tudok megállni! Meleg helyzet volt! Igen, de egy könyv? Vigyázz csak ügyesen! Hozd ide a könyvet nekem! Hé! Wow! A könyv majd elvisz a Vörösköpeny gazdájához. Nagyon hiányzik már neki. Innen egyedül kell folytatnotok az utatokat. Sok-sok évvel ezelőtt a Bébika meséből és a völgyből mind békében éltek együtt. De a Bébika völgyben nem olvastak többé, és lassan elfelejtették a kedvenc hőseiket és meséiket, amik azok majdnem eltűntek. Jaj, ne! Eltűntek a betűk a könyvlapjairól, mint Sydney. De most rendet tehettek, minden nap mesében élhettek, és újra megtelik majd a könyv. Na hát! Egy új világ! Nézzétek, ott van! Olyan, mint a könyv a tóból. Itt lakhat a köpenyes bébi. Hová vezetnek azok az utak? Figyeld a táblákat, és tudni fogod, merre menj. Minden út egy meséhez vezet. Folytatjuk. Részben történt. Hű, de szép köpeny, de ki lehet? Egy fehér hattyú! Minden nap mesében élhettek, és újra megtelik majd a könyv. Storyland, a mesék világa második rész. Hol vagyunk? Vajon itt lesz a piros köpenyes bébi? Ki ez a bébi? Sziasztok! Fújak vagytok itt? Ezt nem értem. Egy piros köpenyes bébi. Te ki vagy? Itt a kosarad. A köpenyem! Ezt a bébit keressük! Vartam új darabokat, de nem ugyanolyan. A piros különleges, olyan anyagból készült, amit csak 1000 évente lehet találni. Köszönöm, köszönöm. A nevem Scarlett. Storyland híres tervezője vagyok. Scarlett, neked ismerős valahonnan? Nekem sem. Ez az egyik mese, és most estünk bele. Ti honnan jöttetek? Híres vagyok, de most csak egy vásárlóm van, mert későn szállítottam ki a rendeléseket. De terveztem pár menőruhát. Nézzétek, hol a kosaram? Jaj, ne! Elvesztettem. Most nem kell, hogy új ruhákat varjak. Ki is kell szállítanom, mielőtt 3-at üt a harang, vagy elvesztem a vásárlómat. Jaj, hol is hagytam? Várj, arra felé szállt el. Jaj, ne! Várjatok, itt nincs. És itt sem. Hová esett le a kosaram? Hiába kerested mindenütt. Találjunk ki egy tervet együtt. Jaj, nekem, de elfáradtam. Mindegy, nincs rá idő, és anyag sem, hogy új ruhákat tervezzek. Elvesztem az egyetlen vevőmet. Ne aggódj, itt vagyunk mi, és a darabokból készült köpeny. Szép ruhákat csinálunk belőle. Igazán? Te vagy a legjobb, gyertek velem! Jaj, hallottátok? Na, így kell ezt csinálni. Én is segítek, mit csináljak? Nézd, mit tudok. Hű, ezt hogy csináltad? Tudsz repülni? Van egy barátom, Peter, aki szintén tud. A farkasom imádja. Hogy mi? Itt van farkas? Igen, a neve Kira, és úgy szeret enni. Igazi szörnyeteg. A farkas jön, itt lesz a füvön. Itt mellettem, hogy megegyem. Hé, az anyagok! Most hová mentek? Ne kerüljétek a munkát. Ez jó játék! Scarlett, ne kalandozz el, így sosem készülünk el. A harang! Jól van, lássuk csak, rajzoljunk szabás mintát, tegyük rá az anyagokat, aztán és varrunk. Köszönöm, siessünk! A harang! Ne gyere elő, farkas! Nézd, itt vagyunk, megérkeztünk! Igen, ez az! Igen! Jaj, a farkas! Ó, te cuki kis farkas vagy! Ira, időben megtaláltad! Figinek két ruhája lesz! Megjöttem! Hadd lássam, na hát, tökéletes! A köpeny már emlékszem, Scarlett meséjében volt benne a piroskában. Ó, így igaz, tényleg! Nagyon köszönöm, Scarlett! Hamarosan látod majd rajtam is, na hát, kettő is van! Sikerül! Igen! Túl sokáig tartott a móka, nézd, elaludt! Sajnálom felébreszteni. Hagyjunk neki egy üzenetet! Jó! Ó, Baby! Várjatok, nektek is terveztem valami különlegeset! Hű, ez gyönyörű! Köszi! De menő! Annyi ötletet adtatok és segítettetek! Vartam nektek ruhákat, amiben visszajöhettek Storylandbe további kalandokra, mert ti vagytok a legjobbak! Kösz, Scarlett! Storyland Magic Tears! És itt Scarlett tele új ötletekkel, egyedi ruhákat alkotott hatalmas lendülettel. Hol jártatok? Hű, de szép ruhák! És sok kalandunk lesz még ezekben a ruhákban. És a nagy szél. És ezzel meg is van. Igen! Áj! Mi történik Storylandben? Egyszer volt egy házépítő Baby, aki meg akarta állítani a nagy szelet, de egymagában kudarcra volt ítélve. Szia! Drini vagyok. Mi történik itt? Érkezik! A nagy cél! Menedék kell! Ó, hé, nyugodj meg! Piggy vagyok. Mindjárt ide ér a nagy cél. A fivéreimmel minden évben építünk egy házat, hogy megvédjük a könyvet, de megfáztak. Nagyon! És egyedül kell felépítenem. Mi lesz, ha nem készülsz el vele? Akkor a szél elviszi a legértékesebbet a világunkból. Katasztrófa lenne. Úgy igyekszem, de egymagamban... Szegény Piggy megsérült a karoda cipekedésben. Nem vagy egyedül, a Baby csapat itt ül, és megállítjuk a nagy szelet. Ó, te is megfáztál. Együtt villámgyorsan megleszünk. Felépítjük a házat, gyerünk! Kell cement, kavics, homok és tégla. Igen, tégla! Szép sorban, ahogy a fivérei mondják, téglára tégla, és meg is lesz mára. Gyerünk, Babyk, egyet még ide, és egyet oda. Jaj, ne, vigyázz, Doti! Oh. Állítsuk meg az időt! És folytathatjuk. Hová lett a téglám? Túl lassú a csapat, így a szél lefújja a falat. Bárcsak ne lenne ilyen nehéz. És a cement ne lenne ragacsos. És ne lenne itt a lapát. Megvan, miért nem építünk szalmából? Igen! Látod, így hamarabb megleszünk. De nem jelenti azt, hogy... Tartós lesz a ház. Igazad volt, a szalma nem volt jó. Így kell könnyebb idehozni. Olyan hűs. Iglut építünk a könyv köré. Igen, sok jeget, igen. És a többi jégtöm? Elolvadt a napon. Tudom, hogy nem könnyű, de erős ház kell ide. Másképp a nagy szél elfújja a könyvet, és minden hiába volt. Piggy, ezúttal hallgatunk rá. Igen, menjünk! Most sikerülni fog! This is the song of the strong wind, and we came together to work and sing, because our world is a special place, and we have to protect this beautiful space. With hard work and determination, this will be our best creation. together as a team. There is nothing that you can't achieve. When you give a helping hand and work together as a team, there is nothing that you can't achieve. Igen! Ideért a nagy cél! De a ház még áll. Igen, de van egy kis baj. Hogy fogunk kijutni innen? Nem tettünk rá ajtót, ezért nem jó kapkodni. Ki kell találnunk egy megoldást. És nincs nálam a lapát. Látod, ha jégből lenne a ház. Megvan, jégkrém. De fincsi ez a ház. Igazad volt, fő, hogy összefogtunk, és végül minden jó lett. A sok jégkrém kocka a gondunkat megoldotta. Storyland Magic Tears! És így Piggy elszánt munkával legyőzte a nagy szelet, és megmentette a világot tőle. Ez a mese is tovább él, és viselkedni fog a szél. Cry Babies Magic Tears. Varázs, könnyek, pici babak, nagy kaland. Cry Babies Storyland! Boldog nem szülinapot, Alice! Nagyon jó, Bruni! Tina csak még egy kicsit. Dotti, remekül csinálod. Gyerünk, bébik! Jön a Luffy ünnepség. Jaj, az ott elrepül! Elszállnak! Hé, elrepülnek! Gyertek vissza, Luffy! Itt lesz a buli! A könyv! Oda vonza a Luffykat! Készül valami Storylandben, és ez így nincs már rendben. Nézzük meg, hogy mi az. Volt egyszer egy vidám bébi, akit lefoglalt a buli szervezés, mert minden nap ünnepelt. Kövessük a Luffykat erre, és vigyük a nyomozást sikerre. Alig várom, hogy lássam, mi ez az új kaland. Hé, még nem végeztünk, gyere vissza! Na hát, ő meg ki volt? Maradjatok! Szia, Dotti vagyok, hogy hívnak? Alice. Mi a baj? Miért vagy szomorú? Nincs, akivel megünnepeljem a nem szülinapomat. Nincs is rosszabb, mint egyedül lenni a nem szülinapomon. Nem szülinap? Ha a nap, mikor születtél a szülinapod, a nem szülinapod, az év minden más napja. A barátaid? Nem is tudom. Rábi mindig eljön a bulimra. De ma nincs itt. Na végre, nyugszi! Miért késtél el? Rábi, elég lesz! Hogy ünnepeljük meg a nem szülinapomat ilyen morcos arccal? Ne félj, Alice! Megünnepeljük veled! És elénekeljük a boldog szülinapot! A boldog nem szülinapot! Jó, elénekelem! We wish you a very happy, happy, happy birthday! It's so great to celebrate it every single day! Time for recreation. It causes a sensation. Gyújtsuk meg a gyertyákat. Blowing out my candles, I feel like a queen. Every day we'll eat and play with joy, we'll dance and sing. Mit szeretnél, Rábi? Nem most, nem látszod, hogy énekelünk? Énekelj te is! Time for recreation. It causes a sensation. It's so great to celebrate it every single day. Minden nap, kivéve egyet. És mit ünnepelünk aznap? A születésnapodat! Ó, elfújom a gyertyákat, és aztán ehetünk tortát. Igyekezz már, hogy ehessünk tortát. Segítünk! Szuper! Csodás! Ha? Nem alszanak ki? Most erősebben! A tortám! Majdnem! Na hát, Rábi, nem látod, hogy dolgom van? Nincs fontosabb a nem szülinapomnál. Folytassuk a bulit! Alice, egész nap ünnepeltünk. Haza kell mennünk aludni. De még nem mehettek. Nézzétek, mennyi ajándékot kell kibontani. De jó ég, ez túl sok. Nem tudjuk mindet kibontani a nem szülinapod végére. És ha valami mást ünnepelnénk? A nem szülinapnak sosincs vége, mert minden nap nem szülinapon van. Hová siettek ennyire? És honnan vannak azok? Na jó, hány nem szülinapot ünnepeltél meg eddig? Hát nem is tudom, már nem számolom, de a következő 100-at veletek ünnepelem. Még 100-at? Az nekem túl sok. Ha? Gyerünk, bébik, Dotti, énekelj egy dalt. Hát, kifogytam az ötletekből. El kell fújni a varázsgyertyákat. Sosem alszanak ki. Bruni, a buborékaiddal hozd ide a csészéket. Ha? Csészék? Azokra gondolsz? Hé, a csészék! Menjünk, amíg nem figyel ide. Futás! Hé, hová mentek? Senki sem szöket el a bulimról. A tortám! De, Rabi, azok az én dolgaim. Nem értem, miért nem ünnepeled velem a nem szülinapomat. Nem látod? Rabi szülinapja van. Ezt próbálta elmondani neked. Ó, rémesen érzem magam. Önző dolog, hogy csak magamra gondolok. Van, ami fontosabb a nem szülinapomnál. A te szülinapod, és tessék, az ajándékaim! Igen! Storyland Magic Tears! És ezzel Alice története véget ért. Megtanulta, hogyan tegyen egy jó barátért. Milyen csodás kaland volt! Igen! Cry Babies Magic Tears. Varázskörnyék, pici babát, nagy kaland. Cry Babies. Ágátá, egy bossi bajban. Te vagy a legjobb kedvenc. Szia, Drini. Ó, te szép a jelmezed. Köszönöm. Tökéletes az év legretélyesebb éjszakájára. A bébievő bosszik éjszakájára. Bosszik? De nem léteznek. Ez csak egy ünnep, igaz? Egy ünnep nagyon gonosz bosszékkal, akik bébikből egeret csinálnak, hogy megegyék őket. Megeszik! Csak vicceltem! Gyere vissza! Hé, Dreamy, akkor jöhet a Halloween! Na, náhogy jöhet! Ne, ne fel! Állj! Lassabban, előre! Hoppá, bocsi! Jaj, a fejem! Mi az? Nem láttál még beszélő macskát? Te vagy a Stormy! Na jó, folytassuk az edzést! Oké, menjünk tovább! Áú! Miért nem repül? A seprő elvesztette az erejét! A világ legrosszabb bosszia vagyok! Talán az a baj, hogy a nem mágikus bébik megláttak. És a bosszi kézikönyv szerint ez tilos! Tudom, talán ezért nem működik a bűbáj. Akkor próbáld ki az új varázsigét a seprűn. Nem olyan nehéz. Ez az, de melyiket? Ettől minden nagy lesz. Nem. Békával varázsol. Nem. Ez az! Szálljunk fel! Minden megvan hozzá az erdőben. Hangyakönyv, százlábú cipő. Egy kutya! Mi a baj, Spot? Milyen jó buszi jelmez! A nem mágikus bébik mellett is van varázserőm. Ja, persze, ez egy jelmez. Agata vagyok, csak egy szokványos bébi. Én pedig Dotti. Ó, mit csinálsz? Átlagos bébi dolgokat, nem varázsolok. Egy recept, és mi az? Egy süti, csak kell még bele pár dolog, segítenél? Hát persze, jó móka. Gyerünk, nincs itt semmi furcsaság. Au! Ez meg mi? Ha ez egy tréfa, akkor nem vicces. Ez szörnyen finom. Ha? Várjunk csak, ez a seprő nem az enyém. Áú! Apa, bocsi! Ez egy igazi boszié. Nézzétek, varázslat! Az a boszi repült, a macska meg beszélt. Boszik nem léteznek. Hogy lehet? Nézzétek meg! Kakuk! Nézd, itt van! Szuper! Ne! Nézzétek, biztosan a bossi! Jaja, persze! Gyertek, megmutatom! Be akarja tenni Dotit az üstbe, hogy megegye! Meg kell mentenünk! Ugyan, bosszik nem léteznek. Gyere és nézd meg! Az üst jó meleg, kellemes fürdő lenne. Mit gondolsz, Dotti? Bosszik mégis léteznek! Megmondtam! Mentsük meg Dottit! Ha egyszerre odaszaladunk, talán elijeszthetjük. Nézd meg, Dotti! Mi, bosszik, nem eszünk bébiket! Akkor a bosszik nem is gonosz. Hé, segítsetek! Nem az én hibám. A világ legrosszabb bosszia vagyok. Nem vagy a legrosszabb. Beszélő macska! Még tanulnod kell. A varázsigés könyv majd segít. Bíz magadban. Tudom már. Itt is van, ez a varázsige. Úgy van! Időmágus, nyisd ki az ajtót. Legyen minden, amilyen azelőtt volt. Sikerült! Igen! Micsoda nap! Hát, Connie-nak igaza volt. Boszik mégis léteznek és kedvesek. Hát, még tanulnom kell. Ugyan már! Csettintesz és felemelsz dolgokat. És varázsigéket használsz. És repülsz. De... A legnagyobb csoda, hogy új barátokat találtam. Kösz, hogy bíztatok bennem. Magic Tears! Indulás! Hű! Ez aztán varázslatos este volt. Robogó csizma rejtélye. Jó reggelt, Scarlett! Jó reggelt, Martin! Ha? Egy zokni? Biztosan a tiéd, hölgyem. Úgy van. Köszönöm, Martin. Szívesen. Én vagyok itt a legjobb segítő, nem gondolod, Mouse? Ne félj, Bowie! Várj! Igen. Szívesen. Jaj, ne! Inog a létra! Jaj, jövök már! Ha? Köszönöm, serif! Szívesen! Én vagyok a legjobb serif! Milyen csodás nap! Szeretek segíteni a barátoknak, de olyan kimerítő! Jöhet a vacsi! Kell az energia! Jól van, Mouse, te is kapsz! Fincsi sajt! Gyere, Mouse, ideje aludni! Jó reggelt! Köpeny, kalap, kard, serif jelvény és... Hol a csizmám? Jaj, a csizmám! Nem kapsz el? Engem nem kapsz el! Ó, elfáradtam. Fincsi sajtot érzek. Ó, olyan jó illat Storylandből jön. Bébik! Él erre egy serif, aki segítő, de a csizmája nagyon kimerítő. Nézzétek! Ha? Ez meg mi? A csizma éle portrekelt! Lefényképezem, hogy jobban megnézhessük. Nem megy, túl gyors. Sajnálom, de nem értelek. Azt mondja, hogy ez kész katasztrófa. Martin vagyok a serif, és nem tudom, mi van a csizmámmal, talán varázslat. Ha csoda, a gömb se tudja, micsoda. Nem tudom, mi történt, és a csizmám nélkül nem megy a munka. Segítsetek, kérlek. Hát persze! Vigyázat, bárhonnan előugorhat. Hé, ott van, arra ment. Megvan! Itt sose kapjuk el őket. Dehogy is nem. Alkossunk két csapatot. Dotti, Connie, Lady és Jenna keresi a jobb párt. A többiek velem jönnek a balért. Gyertek! Igen! Ne hagyjuk elfutni! Bébik, látjátok valahol? Itt semmi. Itt sem. Nem látom. Kapjuk el! Összeakadtunk! Annyira megéheztem. Húslédi! Húslédi, de lassabban! Segítség! Sajtom? De mi történt? Nézd, itt a válasz! Ó, de cukik! Két kis egér, de hogy kerültek a csizmába? A válasz a kedvenc ételem. Talán sajt esett a csizmába, és az egerek utána ugrottak. Nem csoda, mert fincsi a sajtot. Nem minden az, aminek látszik. Minden rejtélyre van magyarázat, és együtt visszaszereztük a csizmámat. Igen! Köszönöm, bébik! Nélkületek nem ment volna. Storyland Magic Tears! Így végződött hát Csizmás Martin története. Az új barátaival megoldódott a rejtélye. Mi történt, Lady? Jól vagy? Tudjátok, mi hiányzik? Az a finom sajt! És a Szent János bogarak. Cry Juice készítünk, mert ma vendégeket várunk. Gyerünk, bébik, ügyesen csináljátok. Csodás napunk lesz Tutti Frutti Öbölben. Jaj, ne! Az a felhő nagy és szürke. Hé, egy bébi árnyéka, aki velünk játszana. Hagy békén! Hé! Ó, ez könnyen ment. Storyland felé hív. Biztosan történik ott valami. Öltözünk át és gyerünk! Volt egyszer egy bébi, aki holdfénynél repült, és nappal elszenderült. Egy új ösvény. Ki lehet arra? Nem és nem. Már mondtam, hogy nem. Ki lehet ez a dühös bébi? Csak egy módon tudhatjuk meg. Most nem megyek sehová. Menj csak, ha akarsz. Most kihez beszél? Ő Peter, én meg az árnyéka. Az árnyéka? Fáradt vagyok, hagyj aludni! Ha nem mászkál el olyan sok felé éjszaka, akkor nem aludnál egész nap. Nem is mászkálok sok felé. Csak elmegyek, vagy 1000 helyre nélkülem, mert éjszaka eltűnök. Hát persze, ha nincs fény, nincs árnyék sem. Békítsük ki őket, nem jó a veszekedés, jöjjön egy meglepetés. Én inkább repülnék. Én is. Gyerünk, versenyezzünk, de egy kicsit később, mert most fáradt vagyok. Látjátok? Tuti, hogy Peter azért éjszaka repül, mert nem akar velem lenni. Nem is igaz. Éjszaka, én csak... Nem számít, hagyjuk. Most aludnom kell. Nem mondta el, mit csinál éjszaka. Tudjuk meg, éjszaka hol jár. Az árnyéka válaszra vár. Csendesen, nehogy meghallja. Vigyázz, rám léptél! Meglepetés! Urá! De jó egy meglepetés! Jöttetek segíteni? Persze, nem kémkedtünk utánad. Hogy csillog? Egy Szent János bogár. Szépen száll, de miért sírdogál? Igen, elveszítette a barátait, minden éjjel keressük őket, de annyi helyen lehetnek, hogy reménytelen. És minden éjjel gyengébb a fénye. Segítünk, de nem értem, hogy miért nem szóltál nekünk már hamarabb. Nem tudom, azt hittem, hogy egyedül is megoldom, de már alig pislákol. Jaj, ne, kialszik a fénye. De Klaus furulja! A zenétől csillogni kezd. Akkor zenéj, és megtaláljuk a barátait. Többen hamarabb sikerülhet. Igen! Search and search, search for the light. These little bugs can hide away. Look everywhere, they're not easy to find. They are so cute, they just want to play. They're little lights that move all around. They're always playing, they fly up and down. And they glow in the darkness. They're really funny. They love this tune. They're coming out to dance with the moon, and they glow in the darkness. Together we will find them. Nem bírom tovább. Megtaláljuk őket, kitartás. Ott vannak, gyertek! Hogy lehetek itt éjszaka? Végre megvannak. Őket kerestem minden éjszaka, hogy újra mind együtt lehessenek. Miért nem szóltál, hogy segítsek? Én jobban ismerem Storylandet, mint te. Úgy gondolod? Védd magad! Úgy látom, hogy gyakoroltál. Remélem mindketten győztök. Köszönöm. Ha újra segítség kell, majd szólok. És ezentúl ígérem, hogy bízom Peterben. Ha egy csapat vagyunk, minden gondot megoldunk. Köszönöm, bébik. Storyland Magic Tears! Így aztán megoldódott Peter gondja, és az árnyékával nem volt többé baja. Hol voltatok? Megint elkéstetek. Gyere, árnyék, versenyezzünk! Hadd még egy kicsit aludni. Most nekem kell tovább pihennem. Jó, mekkora az orrod? Jaj, ez a tücsök nem hagy elaludni. Valakinek rá kell szólnia. Tücsök úr, hagyd már pihenni. Egy bébinek sok alvás kell. Szia, Connie. Mi a baj? Ti sem tudtok aludni? Ettől a ciripeléstől zúg a fejem. Ez a mi haszna tücsök egész éjjel csak nyüzsög. Szerintem azzal onnan jön. Valami történt Storylandben. Olyan álmos vagyok. Lakik itt egy bébi, aki mindig csak föllent, de a sorsa most utoléri. Nézzétek, arra lakik! Elképesztő! Megyünk. Igen, mindig ez van. Hé, ne menjetek, bébik! Nem tudom, hol van a bábom. Ja, persze. Ha megtalálom, lesz előadás, megígérem. Jaj, de fura! Mekkorát nőtt az orra! Csuda jó! Sokszor megesik. Mókás, igaz? Nézzétek, azt mondta, hogy nincs meg a babája, de ott van nála. Így igaz. Lássuk. Mi a neved? Pinocchio vagyok. Pinocchio, ott van a bábod a hátad mögött. Ó, hát itt van. Nem vettem észre, mert nagyon szétszórt vagyok. Különös. Tovább nőtt az orra. Most, hogy megvan a bábod, jöhet az előadás. Igen, igen. Hát, nem megy, mert megfáztam. Igen, nagyon beteg vagyok. Ez nagyon gyanús. Úgy sejtem, hogy valaki füllent. Megmérem a lázadat. Nincs is lázad. Pinocchio nem is beteg, csak bennünket tévesztett meg. Miért hazudsz folyton? Hogy én sosem hazudok. Hé, vigyázz! Ha hazudsz, egyre hosszabb az orrod. Nem is igaz. Egyszer sem hazudtam még egész életemben. Esküszöm. Hű, nézzétek, hogy megnőtt. Ilyen hosszú lett? Nem látom, de biztos menő. Mi lenne, ha... Vigyázz! Olyan hosszú, hogy már mindenbe beleakad. Olyan, mint egy ruhafogas. Olyan hosszú, hogy végig lehet sétálni rajta. Hé, szállj le az orromról! Ez tiszteletlen! Jaj, ne! Krik! Krik, úgy sajnálom. Bocs, nem akartam. Jaj, beszorultam. Micsoda orrhelyzet. Krik, jól vagy? Azt mondja, az orrom elzárja az ajtót. Nem jut be fény, és sötét van. Jaj, szegénykém, hogy fél? Segítenétek megmenteni? Persze. És 1, 2 és 3! Krik! Orveszi! Ez történik, ha füllentesz, a hazugság csak bajt okoz. És ha hosszú az orrod, megbotlasz benne. Az az igazság, hogy jó okom volt ennyit füllenteni. Magasugrásban akarok versenyezni, és kell hozzá egy rúd. Hát, elég őrült ötlet, hogy az orroddal akarsz felugrani. Még sosem nyertem első helyezést, és a legjobb akartam lenni valamiben. De minek, mikor a báboddal a legjobb előadást adhatod elő a barátaidnak? Igazad van, megbántottam a barátaimat, és téged is. Az az igazság, hogy győzelem nélkül tudok élni, de a kedvencem nélkül nem. Az orrom! Nézzétek, igazat mondott! Akkor jöhet a báb előadás! Igen, meglepem vele a barátaimat. Elmesélem a bébi történetét, akinek az orra folyton nőtt. Köszönöm, bébi! Storyland Magic Tears! És Pinocchio orra a régi lett újra. Meghívta a barátait a legjobb báb műsorra. Nézzétek, űrlények! Hé, ne füllents, mert megnő az orrod, mint Pinocchio. És most ennek a kalandnak is vége. Cry Babies, Magic Tears. Varázs, könnyek, pici babak, nagy kaland. Cry Babies! Storyland! Klaus, Télapó unokája. Ruti! Ruti túl sokáig írja az ajándéklistát. Gyerünk, Rózi! Lássuk, semmit sem akarok kihagyni. Van csokis, te is? Igen, jó sok van belőle. Akkor kérek egyet. Bébik, attól félek, hogy így nekünk nem marad ajándék. Nem jutunk be időben. Nyugi, bébik, karácsonykor a barátság a legszebb ajándék. Habár egy új kristálygömb. Ez meg mi volt? Nem tudom. Derítsük ki. Jó! A könyv! Innen fúj a hideg szél. Menjünk át Storylandbe és nézzünk szét. Egyszer volt egy vidám bébi, akinek nem volt már kedve nevetni. Mi folyik itt? Kicsit ködös az idő, nem igaz? Egy kicsit? Nagy köd van, semmit sem látok. Bébik, nincs mitől félni. Semmi sem történhet. Gyertek, ne féljünk, inkább menjünk tovább. Ne féljetek, mindjárt visszajön. Ó, de jó, hogy itt vagytok. Ki ez a bébi, és mi a baj? Nem ismeritek? Ő Klaus. Az idén először neki kéne elvinni az ajándékokat minden bébihez. Minden a köd miatt van. Pár napja jött, de nincs meg a szárnya. De a legrosszabb ma történt. Ren, a hű barátja is eltűnt. És nem értem, hogy miért ment el. Mi déli irányba indulunk, hogy megkeressük. Elindulnátok Klausszal észak felé, hogy ott keressétek? Fel északra? Au! Hát persze, nem gond. Minden egy hete kezdődött. Nagy vihar támadt Storylandben, és elvitte a szánomat. Ó, igen. Pigivel sikerült eltérítenünk, de a szél túl erős volt. Akkor jött a köd. Rennel vártuk, hogy felszálljon, és lássuk az ajándékokat. És most történt karácsony előtt? Egész évben gyakoroltam, hogy megmutassam nagypapa nevetését a bébiknek. De Ren nélkül nem tudok többé nevetni. Jaj, ne! Hol fáj? Gyógyítsam meg a sebedet. Nem, Dotti. Azt hiszem, hogy itt fáj neki. Cutie, nem látod, hogy Klaus most szomorú? Lulu, mit csinálsz? Gyere ide! Ho-ho-ho-ho-ho! Ó, ez a nevetés ismerős. Ho-ho-ho! Ho-ho! Hisz ez, Ren! Arról jön a hang! Siessünk! Kapaszkodj, Ren! Nem mozdulj, mindjárt megment! Várd meg! Az ajándékok mind leesnek! Klaus, állj! Meg kell fognom a zsákot, vagy a bébik semmit sem kapnak karácsonyra! Jaj, ne! Leesik! Ne! Ren! Bruni, mentsük meg a szánt! Álljon meg az idő! Mehet tovább! Igen! A szán! De jó! Várj, a nevetés, a szán! Te vagy Klaus, télapó unokája! Igen, ő itt Ren, a hű barátom! Storyland Magic Tears! És a bébik így tanulták meg, hogyha mind együtt vannak, nem számít a hideg. A barátság a legnagyobb ajándék. Oh! Hű! Na hát! Hű! Juhu! Ne félj, Ren! Kitaláljuk, hogy vigyük el a világ minden bébiéhez a karácsonyt. Igen, és mind adunk valamit, hogy ma este egy bébi sem maradjon a világban ajándék nélkül. Ajándékokat fel a szánra! Boldog karácsony, bébik! Boldog karácsonyt! Gondoskodj róla, hogy Storyland és a történetei sosem erüljenek feledésbe. Mikor olvastok, mindig együtt leszünk. Így örökre fennmaradnak a közös élményeink. Boldog karácsonyt! Ho-ho-ho! Vége!